onnan még kettő álló szekrény megy az edényekhez, onnan megy két asztal, amit körbe tudnak ülni, meg még három szék, és akkor a konyhabútor egyelőre megvan, ehhez kell majd még akkor a mosogató. Sorsfordító házba költözik a Réti család Kastélyosdombón. Bútorokat pakolnak a teherautóra, az ökumenikus segélyszervezet munkatársai segítenek. A szülők és a 8 gyerek több mint egy évet töltött a családok átmeneti otthonában. Most alig 100 méterre innen kezdenek önálló életet. A Réti család egy a sok közül, amely az ökumenikus segélyszervezet 2013-ban elindított modellprogramja segítségével esélyt kapott arra, hogy kitartó munkával kitörjön korábban kilátástalan élethelyzetéből. Azon gondolkoztunk, hogy hozunk létre egy olyan programot, ahol azokat a családokat, akik elvesztették a házukat, és esély sincs arra, hogy ők saját erőből lakatáshoz jussanak, és vándorolnak évről évre a szociális ellátó rendszerbe, hogy őket fogják meg megtanítani arra, hogy hogyan kell gazdálkodni, hogyan kell az önellátásokat erősíteni, és ezt építsük fel egy családok átmeneti otthonára. Hozzunk létre egy mintagazdaságot, hozzunk létre egy szociális szövetkezetet, és vásároljunk a környéken olyan lakásokat, ahol ők tovább tudják folytatni ezt a fajta tevékenységet, és kvázi a saját lábukra tudnak állni a településen. Mellette pedig nagyon fontos volt még számunkra, hogy ne csak a bentlakókat fejlesszük, hanem nézzük meg azt is, hogy a térségben milyen szükségletek vannak. És így kezdtük el a gyerekfejlesztő programot, így kezdtük el a közmunkaprogramot Kastélyosdombón, és ez nagyon szépen összeállt ez az egész rendszer, egy nagyon szép programmá. Korán indul a nap Kastélyosdombón, ahol 3 évvel ezelőtt az ökumenikus segélyszervezet elindította komplex programját. A családok átmeneti otthonának munkatársai és lakói reggeltől estig azért dolgoznak, hogy az itt élők a Réti családhoz hasonlóan egy napon önálló életet kezdhessenek. A sokkal nagyobb. 6 órakor a családjaink már kint vannak a gazdaságban, vagy éppen a tehenet fejik meg, vagy a kecskét teszik rendbe, vagy a tyúkokhoz kell bemenniük. Tehát itt nagyon korán kezdődik az élet. Ahogy a gyerekek elmentek iskolába, óvodába, akkor ezek a szülők beülnek az iskolapadba, az oktatóközpontunkba, ahol megkezdődik az elméleti oktatás, majd elmennek, van egy óra idejük, amíg megfőzik az ebédet a családnak és megebédelnek, és délután pedig jön a gyakorlati tevékenység, amit tanultak délelőtt az iskolában, az elméletben, azt ki tudják próbálni, illetve végzik, akár a saját parcellájukon, mert hogy minden családnak van egy kis saját parcellája, akár a fólia sátorban, ahol a paprikával, paradicsommal foglalkozunk, illetve mennek az állatokhoz és gondozzák őket. Ez egészen általában 4-5 óráig eltart ez a tevékenység, utána jönnek haza a gyerekek, és igazából akkor már velük foglalkoznak. Tehát azt tudjuk mondani, hogy sikerül egy családok átmeneti otthonában azt szimulálnunk, vagy azt elérnünk, mintha a családoknál a szülők dolgoznának a rendes kinti életben. És ez azért is van nagyon nagy szükség, mert hogy azt látjuk, hogy a családok többsége, aki bekerült hozzánk a családok átmeneti otthonába, ott 3-4 generáció óta nem volt olyan a családban, aki dolgozott volna. Tehát, hogy az a minta, hogy a rendszeresség, egy struktúrált életvitel, az teljes mértékben hiányzik. Először nagyon nehéz, mert amikor elmondjuk azt, hogy itt mi fog következni és hogy fognak élni, akkor mindenki mindent vállal. Aztán, amikor elindul az, hogy korán kell fölkelni, és menni kell, és ha hideg van, akkor is menni kell, és ha meleg van, akkor is menni kell, meg ha fúj a szél, akkor is, meg ha egyéb van. Tehát a rendszerességet megszokni nagyon nehéz, visszaszokni abba a világba, amikor muszáj naponta menni, és az állatokat etetni kell akkor is, hogyha már valaki fáradt. El vannak szokva az állandó munkavégzéstől. Ezt először meg kell szokni. Aztán, amikor beindul a tavaszi időszak, és látják, hogy a kezük nyomán nőnek a növények, fejlődnek az állatok, egyre több minden kerül be a konyhába, látványossá válik a munkájuknak az eredménye, akkor egyre büszkébbek magukra, és egyre jobban élvezik. Gyertek, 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 gyertek!
Először csak két kecskét nevelgettek itt, mostanra 150 felnőtt és 74 gida szaladgál az istállóban és a réten. A családok között pedig akadt olyan, amelynek egyetlen tagja sem látott korábban kecskét. Akár innen jutnak el a szakemberek segítségével addig, hogy megtanulják, hogyan kell megfelelően tartani az állatokat, illetve hogyan kell zöldséget, gyümölcsöt termelni. A programban résztvevőkkel szemben ugyanis alapvető elvárás, hogy amikor egy-egy család rétiékhez hasonlóan a segélyszervezet által megvásárolt sorsfordítóházak egyikébe költözik, akkor mentor segítségével ugyan, de képes legyen beindítani és működtetni a saját háztáji gazdaságát. Minden igyekezetünk arra irányul, hogy a támogatottak felelősséggel kezeljék a mi segítségünket, és a felelősségüket tettekkel is kifejezzék. Réti Imre itt épp ezt teszi. Tettekkel fejezi ki a felelősségét. Aktívan részt vesz a segélyszervezet által megvásárolt sorsfordítóház felújításában, közben pedig lelkesen tervezi az önálló jövőt felesége és 8 gyerekük számára. Itt lesz egy középen egy folyosószerűség, itt lesz két egyik szoba, itt lesz a másik szoba, fürdő, WC egybe lesz, meg lesz egy ilyen kis raktárhelyiség nekik a gyerekeknek. Ez lesz a két nagyobbiknak a szobája. Tegyél még rá évet, jó való? Apropó gyerekek, az Ökumenikus Segélyszervezet és a Kastélyos-dombói modellprogramot támogató Dán Velux alapítványok számára egyaránt kiemelten fontos szempont volt, hogy a családok átmeneti otthonában ne csak a szülők oktatására, képzésére, hanem a gyerekek komplex fejlesztésére is nagy gondot fordítsanak. Ezért is építették fel ezt az oktatóközpontot, amelyben óvodáskortól középiskoláskorig fogadnak gyerekeket. Nem csak az otthonban lakóknak, hanem a környező falvakban élőknek is tartanak itt komplex fejlesztő foglalkozásokat. A Velux Alapítvány az egyik legfontosabb dániai partnerünk, egyébként Dániával már nagyon régóta együttműködünk, és most találtunk a közös gondolkodásban egy olyan projektet, ami a munkára irányul, illetőleg a térségi gyerekfejlesztésre. És ez egy meghatározó filozófiája a Velux Alapítványnak is, hogy lehetőleg nagyon korán kell elkezdeni a fejlesztést, hogy ne felnőtt korba szembesüljünk azzal, hogy valaki úgy tűnik, hogy végleg leszakad a társadalomban, hanem hogyha időben elkezdünk velük foglalkozni, akkor ez nem történhet meg. Tehát ez az alapja a mi együttműködésünknek. A segélyszervezettel nagyon jó együttműködést alakítottunk ki, és nagyon elégedettek vagyunk az eddigi közös projektjeinkkel. Általános célunk, hogy támogassuk a 25 év alatti nehéz helyzetben lévő gyermekeket és fiatalokat, illetve családjukat. Mi ezeket a támogatásokat társadalmi befektetésnek tekintjük. Hogy járt a gólya? Úgy bizony, magas lemeri a kétét, és ha nem csattog a lába, igaz? Óvatosan lép, igaz? Óvatosan lép, hajlik a fűzfa földig fától, gólya a vízben, térdig lából. Azok a gyerekek, akik hozzánk érkeznek, nagyon nagy elmaradással küzdenek. Tanulási problémáik vannak, magatartás zavarral küzdenek, nagyon sok olyan gyerekünk van, akinek pszichis sérülései vannak, és hogyha őket nem fejlesztenénk, akkor bizony ez a hátrány ez halmozódna, és pár éven belül azt látnánk, hogy ők nem lennének képesek teljesíteni akár iskolában vagy óvodában. Ez nagyon fontos tudni, hogy ezt nem mindig úgy kell elképzelni, hogy egy iskolapadszerű fejlesztés folyik, hiszen a játék az önmagában egy fejlesztő folyamat. Tehát amikor mesei jogáról beszélünk, mint egy nagyon közkedvelt tevékenység Kastélyos-dombón, akkor a gyerekek azt nagyon élvezik. És az a fajta ellazulás, az a fajta relaxált állapot, amiben a gyerekek tudnak kerülni, az mindig nyugtató, fejlesztő hatással van a gyerekekre. De ugyanígy vannak olyan fejlesztő eszközeink, amiket szintén a programon belül vásároltunk, hogy amikor azzal szakember által foglalkozik a gyerek, akkor fejlődik a logikai készsége, a térlátása, a türelme, a pontossága, és ezek mind-mind kellenek ahhoz, hogy megfelelően tudjon fejlődni a gyermek. Egyezünk meg! Délután. Kimentek borsót szedni. Most? Ma? Ma délután. Jó?
megszedte két tálla. Igen, muszáj. Megpucolod, még ma. Bezacskózz anyád, azt mehetsz volna. Mindennek ára, eredménye, következménye van. Ezt is megtanulják nem csak a gyerekek, hanem a szüleik is Kastélyosdombon. Ezt szem előtt tartva dolgoznak a földeken, a fólias hátrakban, az istállóban, vagy épp tanulnak az oktatóközpontban. Szépen, óvatosan dolgozok, mert ez nagyon lágy még, és itt már látszik is, hogy a felesleges savó az el fog ott távozni. És nekünk megmaradt csak a fehérje, amiből nagyon finom krémsajtunk lesz. A mezőgazdasági és állattenyésztési alapismeretek mellett sajtkészítést, szappankészítést, virágkötészetet, gyógynövénytermesztést is tanítanak az átmeneti otthon lakóinak. A segélyszervezet szakemberei a motiváció érdekében igyekeznek hosszú távú perspektívát kínálni, ugyanakkor felelősségteljes feladatokkal, megbízásokkal növelik a programban résztvevők önbizalmát. Nagyon sokat tanultunk mi is, és a munkatársaink is, de azt hiszem, hogy a legtöbbet azért mégiscsak a családok, és hogy hát azért negyed évente én is lejöttem ide Kastélyosdombra, és el sem tudom mondani, milyen szembetűnő volt az a változás, hogy csak az embereken észre lehetett venni. Amikor az első vetemények kibújtak a földbe, amikor az első palántákat kellett locsolni, amikor az első termések kezdtek beérni, akkor megértették ennek a munkának az értelmét, az eredményét, a hasznát. Rossz körforgásból jó körforgásba léptünk. Ez a mai napnak az egyszerű üzenete. Megszakítottuk azt az ördögi láncot, amiben ezek a családok éltek, hogy másfél évenként költöztek egyik állami fenntartású intézményből a másikba. Ezzel a mai napnak, ennek a történetnek vége, kiköltözhetnek, és tartani fogjuk a kezüket, és foglalkozni fogunk velük egészen addig, ameddig nem látjuk 100%-os biztonsággal, hogy hely tudnak állni. Mert oda a Robi abba a másik szobába, oda a felsőre. Számomra nagyon-nagyon nehéz volt, mert ott még anno a régi csáóban, ahol laktunk, ő ott mindig azt mondta a családgondozom, hogy hát Emma, mi lesz ott magukkal a Isten háta mögött a világ végén, és amikor én idejöttem, én azzal szembesültem, hogy itt hújt ez a világ vége, és de nem, nagyon-nagyon tévedtem, kellemeset csalódtam, nagyon jó a falu, kedvesek az itteni lakók, szerintem befogadtak minket ide ebbe a faluba. Gyerekeknek rengeteg barátai vannak, tehát a gyerekeket is jól elfogadták. Hát így minden jó, ahogy van. Az a legnagyobb siker, amikor valóban egy családot nyugodtan elindíthatunk a saját útján, hogy önállóan éljen egy házba, és saját maga kis gazdaságát kezelje. És három ilyen családunk van, aki már kiköltözött, és tartósan másfél éve kint van. A kerteket művelik, az állatokat nagyon szépen gondozzák, többször vágtak már disznót, rengeteg baromfi van, nagyon sok tojásuk van, rengeteg mindent tudnak betermelni a kertekből, és most áprilisban fog még két ilyen sorsfordító házunk gazdára találni, két újabb családunk fog kiköltözni, és az egyik ilyen sorsfordító ház már Drávagárdonyban lesz, nem itt Kastélyosdombon, és reményeink szerint továbbiak fogják követni. Célunk az, hogy bemutassuk ezt a programot minél több szakembernek, hogy lehet így is dolgozni. Ez is lehet egyfajta lehetőség arra, hogy családokat véglegesen kijuttassunk a szociális ellátórendszerből, tehát hogy szeretnénk itt fogadni az oktatóközpontunkban minél több szociális munkás, akinek szeretnénk különböző tréningek formájában átadni, bemutatni ezt az anyagot, illetve be van adva egy pályázatunk a folytatásra. A jelen pillanatban, ami még ilyen elbírálás alatt van, és hogyha az nyerne, akkor szeretnénk
más szervetek számára is forrást adni arra, hogy hasonló modellt kipróbáljanak és létrehozzanak a saját területükön.